Vendégünk Kérdő Zsuzsa, a Fidelitás tagja. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Zsuzsa, azt nagyon sajnálom, hogy a rendőrök nem kommentálták, mert azért önökben nyilván maradtak nyomok. Tehát önök mire vélték, amikor feltűntek ott a rendőrök? Őszintén megmondom, hogy jó magam 23 éves vagyok, és számomra nagyon meglepő és nagyon zavaró volt az, hogy 2008-ban Magyarországon, hogyha 20 ember összegyűlik egy közterületen, és esetleg egy tábla is van a kezükbe, akkor rögtön rendőrségi autó jelenik meg ott, és rögtön igazoltatásba kezdenek a rendőrség, a munkatársai, a rendőrök. Ez számomra nagyon ijesztő volt, mert én nem egy ilyen országban szeretnék élni, ahol hogyha el akarom mondani azt, amit gondolok, és ehhez elméletileg meg is vannak a jogaim, akkor meg kelljen ijednem, és félnem kelljen. Úgy érzem, hogy ez nagyon zavaró és rémisztő, hogy 2008-ban ez megtörténhet. Ugye annak ön se ad túl sok valószínűséget, hogy véletlenül arra cirkáló rendőrautó lassított le, hogy megnézze, hogy mi történik ott? Hát igazság szerint akkor valószínű, hogyha a munkatársunk miután elmondta neki, hogy mi történik ott, akkor köszönt volna, és visszajött volna az autóba, és elmegy. Ezzel szemben annak ellenére, hogy a munkatársaink jelezték feléjük, hogy nincs szükség engedélyre, nincs szükség arra, hogy... Tisztázták, hogy önök kik? Így van, illetve akkor mi még nem voltunk ott. Ezután érkezett meg Szijjártó Péter, aki egyenesen oda ment a rendőrökhöz, elmondta, hogy milyen ügyben van itt, és megkérdezte tőlük, hogy akkor miben tud a rendelkezésükre állni, vagy mi itt a probléma. És erre a kérdésre már nem tudtak válaszolni. Nem tudott válaszolni a rendőr. Úgy érzi, hogy ha Szijjártó Péter nem jelenik meg, aki országgyűlési képviselő, akkor lehet, hogy a rendőrök tovább zaklatták volna magukat? Nem tudom, hogy mi volt az oka annak, hogy továbbra is ott maradtak a helyszínen, annak ellenére, hogy minden kérésüknek eleget téve az ott lévő munkatársunk igazolta magát, illetve tisztázták a helyzetet, hogy nekik joguk van itt maradni, és 21 körben állva beszélni arról, amiről szeretnének. Mindezek után még mindig ott maradt a rendőrhölgy, és ha nem lett volna semmi további szándéka vagy oka ezzel a dologgal, akkor, mint ahogy az előbb mondtam, vissza kellett volna, tehát maradhatott volna természetesen ott, de nem értem, hogy miért volt szükség arra, hogy megjelenjen ott egy országgyűlési képviselő is, hogy tisztázza. Beszéljünk egy kicsit az akcióról, jó? Ugye a Gyurcsány a hibás szlogennel ellátott transzparenst mutattak fel, és azután elkezdtek osztogatni egy matricát, amellyel találkozhatnak majd az emberek több helyen az utcán. Mi a célja ennek az akciónak? Hát az elmúlt hetekben, meg sajnos az elmúlt hónapokban is elég sok olyan eseménnyel találkozhattunk az országban, aminek nem lett meg a felelőse. Ugye olyan pénzösszegek tűnnek el, olyan közpénz mennyiségek tűnnek el az országban teljesen felelőtlen döntéseknek a következményeiként, amik sok esetben hiányoznak, ugye? Mert mindenféle megszorításokkal sújtanak minket nap mint nap. 200 millió forintért létrehozott internetes oldal, vagy 4,5 millió forintért, ez borzasztó összegek ezek, ugye? 4,5 millió forintért átfestett autó, és arról soha nem hallunk, hogy ki hozta meg ezt a döntést, hogy 200 millió forintért készítsenek oldalt, vagy akár 20 millió forintot adjanak jutalomként a kormányzati negyed nevű beruházás. Önök erre azt mondják, hogy a főnök nincs a felelős. Nyilvánvalóan. Ha nincs konkrét felelős, akkor a főnök a felelős. Felelősöket soha nem találunk, felelősöket soha nem hallunk, és napról napra egyre több az ilyen esemény az országban, és mindezek mellett egyre több olyan dolog történik, hogy tönkre mennek a vállalkozások, a kórházban nem lehet gyógyszert kapni, iskolákat zárnak be, vasútvonalak szűnnek meg, tehát olyan méretű pénzhiány van szerintük az országban, hogy ilyen dolgokat kelljen tenniük, és minden mellett látjuk azt, hogy borzasztó összegeket költenek el. Ezért szeretnénk végre azt, hogy mondják ki azt, hogy ki is a felelős ezekért a döntésekért. És igen, ezért az egyetlen felelős az maga Gyurcsány Ferenc, tehát Gyurcsány Ferenc a hibás. Hát gondolom ezekért amíg a konkrét dolgokért. felelősöket meg nem Így kapjuk. van, tehát ugye miután ő ezeknek az embereknek is... Ugye ez a GHC program néven fog bevonulni Gyurcsány a hibás. Csináltak egy blogot is. Igen. Arra mi, ez a gyurcsányahibás.blog.hu, ugye ez a cím, ennek mi a célja?
Azt szeretnénk kérni mi magunk is, hogy a hétfőn kezdődik el az ország összes városában, összes településén az aktivistáink, illetve a fidelitasosok segítségével ezeknek a matricáknak az osztása. Mindenhol szeretnénk, hogyha eljutnának ezek a matricák, és azt kérjük az emberektől, hogyha az országban járva bárhol látnak, tapasztalnak olyan dolgot, ami az elmúlt időszakban tönkrement, bezárt, megszűnt, ugye a kormány kudarcainak következményeképpen, akkor ragasszák oda ezeket a matricákat, ezzel is felhívva a figyelmet arra, hogy mindennek megvan a maga felelőse, és az vállalja is a felelősséget a kudarcaiért.